Tisztelt Hölgyeim és Uraim! حضرات الضيوف الكرام سيداتي وسادتي Tisztelt Manazaki asszony! السيدة الفاضلة الدكتورة منى زكي. Tisztelettel köszöntjük vendégeinket kitüntetési ünnepségünkön. يسعدنا أن نرحب بضيوفنا الأعزاء بمناسبة منح الوسام للدكتورة السيدة منى زكي. Külön köszöntöm dr. Manazaki asszonyt, a diplomáciai testület megjelent tagjait, illetve minden kedves vendégünket. وبصفة خاصة يسعدني أن أحيي وأرحب بالدكتورة منى زكي بالسادة أعضاء الهيئة الدبلوماسية وببقية الضيوف الأعزاء. Köszönjük, hogy elfogadták miniszterelnök helyettes úr meghívását és megtisztelték a mai ünnepséget. نشكركم على تفضلكم بقبول دعوة معالي نائب رئيس الوزراء احتراما لهذه المناسبة. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! سيداتي وسادتي، Magyarország köztársasági elnöke a Magyar Érdemlet lovagkeresztje kitüntetést adományozza dr. Manazaki asszonynak. فخامة رئيس جمهورية المجر يمنح جائزة وسام الاستحقاق لجمهورية المجر من درجة فارس. A magyar-egyiptomi politikai, gazdasági, kulturális kapcsolatok támogatása és fejlesztése érdekében kifejtett tevékenységért. اعترافا بنشاطها العظيم في سبيل تعزيز العلاقات الثنائية القائمة بين جمهورية المجر وجمهورية مصر العربية في كافة المجالات، منها المجال الثقافي والاجتماعي والسياسي. Felkérem Semjén Zsolt miniszterelnök helyettes urat beszéde megtartására, majd kérem adja át a kitüntetést, és Manazaki asszonyt kérem vegye át a Magyar Érdemlet lovagkeresztje kitüntetést. أرجو معالي نائب رئيس الوزراء الدكتور جورج شمين أن يقدم وسام الاستحقاق، وأرجو السيدة الدكتورة منى زكي أن تستلم هذا الوسام. Igen, kedves Zaki asszony, excellenciás hölgyeim és uraim, kedves ünneplő barátaim! السيدة الفاضلة الدكتورة منى زكي، السادة أعضاء الهيئة الدبلوماسية، السيدات والسادة والأصدقاء الأعزاء. Nagy örömmel köszöntöm Önöket itt a Magyarországgyűlés épületében, és köszönöm, hogy jelenlétükkel megtisztelik ezt a mai eseményt. أحيي وأرحب بكم هنا في مبنى المجلس الوطني المجري، وأشكركم على تفضلكم بقبول هذه الدعوة احتراما لهذه المناسبة. Zaki asszonynak Magyarországgal való kapcsolata gyerekkorára nyúlik vissza, hiszen édesapja Magyarországon is élt rövid ideig, és nagy szerepe volt abban, hogy magyar gonz vasutakat vittek Egyiptomba, és a mai napig az egyiptomi nyelvben a kényelmes vasutakat magarinak, vagyis magyarnak hívják. من المعروف أن السيدة الفاضلة الدكتورة منى زكي علاقاتها تعود إلى أبعاد تاريخية في علاقاتنا الثنائية، بما أن السيد والده سبقه أيضا انقضى فترة طويلة في المجر سابقا، وكان له دور كبير في تصدير القطارات المجرية إلى مصر، بحيث أن كلمة المجري بالدارجة المصرية أصبحت مترادفة بالقطار من النوعية الجيدة. Kedves férje, dr. Farid Pavel, szintén nagyon kedves barátunk, aki nem csak kiváló szebész professzor, hanem a kortárs egyiptomi festészetnek kitűnő képviselője, akinek számos kiállítása volt Magyarországon is. أيضا أريد أن أنوه
بالذكرى وأرحب بالسيد القرين للدكتورة منى زكي، وهو عرابة عن كونه بروفيسور في طب العيون، له كمان دور مرموق بالفنون بكونه رسام. Zajda asszony sikeres, a kedves barátunk számos utat vezetett Magyarországra neves egyiptomi üzletemberek képviseletében, illetve minisztereket vezetett Magyarországra, és az ő jóvoltából Magyarországnak a gazdasági kapcsolatai is bővültek a mindenkori egyiptomi kormányon és gazdasági élettel. طبعا ندرك أن الدكتورة منى زكي باستمرار قادت وفود عديدة لزيارة المجر، منها وفود لرجال الأعمال، وفود للوزراء وسائر المسؤولين السياسيين. Nagyon fontos volt, hogy ő volt az egyik szervezője annak, hogy 2011-ben Magyarország miniszterelnöke Egyiptomba utazott, és ott tárgyalásokat folytatott, illetve abban a gazdasági együttműködésben, ami a magyar gyógyturizmusnak és a gyógyfürdőknek a megismertetését jelenti Egyiptomban. كذلك بتدرس دورها في تنظيم خلفية زيارة دولة رئيس الوزراء لجمهورية المجر إلى مصر في عام 2011، وأيضا في نشاطها في تنظيم التبادل في مجال العلاج الصحي بين البلدين. Külön hálásak vagyunk neki azért, hogy kiterjedt egyiptomi sajtókapcsolatai révén Magyarországgal kapcsolatos hírek és interjúk megjelenhettek az egyiptomi televízió és újságoknak a fősodrában, fő műsoridejében, és külön köszönjük neki azt, hogy amikor a tragikus autóbaleset történt, buszbaleset történt Egyiptomban, akkor annak a mentésében, illetve az azzal kapcsolatos eseményekben nagyon nagy segítséget nyújtott nekünk. كذلك بدنا أسجل امتناننا للدكتورة منى زكي على ما قامت من عمليات تسهيل عمليات الاتصال مع وسائل الإعلام المصرية من أجل تعميم شهرة المجال في وسائل الإعلام من الصحف والقنوات التلفزيونية، وبشكل خاص بهذه المناسبة وأعبر عن شكري لها على جهود اللي بذلتها بمناسبة حادثة الأتوبيس اللي حصلت على سواح المجريين مؤخرا، والعمل اللي هي بذلت من أجل راحة هؤلاء السواح. Zaki asszonynak a szolgálata javára válik Egyiptomnak, hiszen Magyarországgal és Egyiptommal szorosabbra vonódhatnak a kapcsolatok, és javára válik Magyarországnak is, hiszen az arab világban ilyen módon Magyarország értékei meg tudnak jelenni. احنا نرى ان عمل الدكتورة منى زكي ينعكس في البعدين المصري والمجري، بما ان نشاطها يخدم مصالح مصر ومصالح المجر في عام واحد. Ez a kitüntetés, amit most a köztársasági elnök úr nevében átnyújtok Zaki asszonynak, ez nem pusztán csak egy köszönetnyilvánítás, hanem kérem, legyen meggyőződve arról, hogy önt mi tiszteletbeli magyarnak is tekintjük. هذا الوسام اللي أنا الآن أقدم للسيدة الدكتورة منى زكي، أرجو أن تعتبري هذا الوسام ليس فقط تعبيرا عن شكرنا وامتناننا إزائك، وإنما أن أعتبري
هذا الوسام كتعبير عن اعتبارنا لك كمجرية بالجنسية الثانية.